Jó napot kívánok, sziasztok, csókolom! Drága bolyókám, engedd már ezt a nyakkendőt, tudom, hogy fes fiatal ember vagy, de ebben a melegben ott végig vártad, végig izgultad a többieket. Gyere nyugodtan meg középen. 16 órákat vagyunk így a vasúton. Ezt nem mondod komolyan. Húzd vissza, meg a kalapot, meg a zakót is kérnék szépen visszavenni. Hát mit énekelsz nekünk, drága bolyókám? Én az előző körben a kedves zsűritől Kós János Kislány zongoránál című dalát kaptam meg. És ha jól tudom, akkor ez most is így lesz. Illetve ez volt az a dal, Így van, választott is. Hölgyeim és uraim, Kislány a zongoránál! Kislány a zongoránál, fehére az orgonánál, jaj de szépen játszotta visszaszódiát. Kislány, ki úgy szerettem, akit soha nem feledtem, mindig jó volt emlékezni rá. Maga volt a szerelem, lángolt, mint a napfény keleten. Hajnal tűnik így el nyugaton, elfeledni én őt nem akarom. Kislány a zongoránál, fehére az orgonánál, jaj de szépen játszotta visszapszódiát. Kislány, kit úgy szerettem, akit soha nem feledtem, rabja voltam, mint egy kis diák. Láttam néhány nappal ezelőtt, bizony ő rajta is fogtak az idők. Kócos fejű srácot vezetett, rám nézett és gyorsan elsietett. Kislány a zongoránál, fehére az orgonánál, jaj de szépen játszotta visszapszódiát. Kislány, kit úgy szerettem, akit soha nem feledtem, mindig jó volt emlékezni rá. La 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 la. Kislány, kit úgy szerettem, akit soha nem feledtem, mindig jó volt emlékezni rá. Ó, csak rá. Köszönöm szépen, köszönöm a zenekarnak, szuperek vagytok. Hölgyeim és uraim! A Hímzi Dalfesztivál színpadán Bogdán József bolyóka! Egyébként annyira elvarázolt ez az egész millió, amiben itt vagyok, majdnem azt mondom, a Táncdal Fesztivál színpadán. Hát engem visszaröpítettél abban az időben, nem tudom, hogy te hogy érezted ezt a dolgot. Én is. És jó érzés volt, hogy a közönség is úgy látom. Igen, én láttam egyébként, te nem láthattad, vagy legalábbis többé-kevésbé, mert én azért kukkoltam így hátrafelé jóval a keverő sátron túl is. Azért ott igencsak dobálták a lábukat, meg ott a férfiak ott sörrel a kezükben ott táncikáltak. Na de nem is rólam szól ez a dolog, hanem rólad és a zsűriről. Somló Tamás. Szerbusz. Bolyóka. Maradjunk ennél, mert ott rövidebb, egyszerűbb. Szóval lényeg az, hogy
Számításba véve az eddig hallottakat, te voltál idáig a legprofibb. Benne voltál. Köszönöm szépen. Dalban, a hangnemben, zenekarban, úgyhogy azt kell mondjam, hogy ahhoz képest, hogy Bolyóka vagy, ahhoz képest nagyon látszott, hogy csináltad, nagyon jól csináltad, úgyhogy még sok sikert tovább. Köszönöm szépen. Nézzük Berényi Andrea, mit mond? Mindig tudom, ezzel jövök, hogy mit hallottam, de én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy most milyen a produkció és milyen volt áprilisban. Én akkor azt írtam fel, hogy egy nagyon kellemes hangú fiatal ember. Én köszönöm neked, hogy itt vagy. Most is azt tudom mondani, hogy egy nagyon kellemes hangú fiatal ember vagy. Nagyon örültem, hogy élvezted a színpadot, a zenekart, és megtapsoltattad a közönséget. A dal szerintem maximálisan neked való, minden egyes technikai problémát megoldottál. Én azt gondolom, élvezted a produkciót, mi is élveztük, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt vagy, és nagyon-nagyon gratulálok. Köszönöm szépen. Várja, mert nem hallottad, mit mondott. Azt mondta Bolyok, hogy Pistitől lehet, hogy kikapok. Hát most már rajtad maradt Kalapos István a mikrofonnál. Olyan szigorú lennék, nem mondjatok már ilyet. Na, Bolyóka, azt mondom neked, hogy bárcsak a magyarországi közösségi közlekedésben ilyen pacsirták működnének közre, mint amilyen te vagy, meg Varga István villamosvezető, úgyhogy a BKK-nál őt is üdvözöljük innen sok szeretettel, ugye? Itt felcsillant a szemük, hogy a jegyvizsgálóknak ilyen jó hangjuk van. Hát bizony, van. Úgyhogy összehasonlítva az előzőben, mert ugye Andrával abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ugye a válogató első fordulójában is már itt ülhetünk és hallhatunk benneteket. Szóljon hangosan az ének, fantasztikus volt, meg volt a kontakt a közönséggel, és ezt meg tudtad őrizni ebben a dalban is, sikerült a közönséget bevonni. Itt a zsűriből hallottam Erikáék felől, hogy hát nézd meg, megtapsoltatja a közönséget, de majd ők mindjárt elmondják, hogy mire is gondoltak pontosan. Igen, a tapsmérő az nagyon fontos dolog, hogy a közönség hogyan érzékeli azt az embert, aki a színpadon áll és próbál valamit velük közölni. Az egy dolog, hogy mi itt ülünk fenn ennél a szépen terített asztalnál, de ugyanolyan fontos legalább az is, hogy a közönség hogy érzi magát. Úgyhogy én csak gratulálni tudok a produkcióhoz. Egy kérésem van, és hogyha már azt mondtad, hogy vajon mit fogsz kapni, azt azért szeretném, hogy egy kicsit többet mozogjál a színpadon, jó? Ha már úgy magabiztosan érzed magad az énekben, meg a zenekarral a háttérben, akkor ott azt a részt azt ott nyugodtan összetaposhatod, mert azért van. Köszönöm. Rendben, köszönöm. Köszönjük Kalapos Istvánnak a mélyreható elemzést. Én azt szeretném megkérdezni, ha a te vonaladon utazok, és fölismerlek, és azt mondom, művész úr, Bolyóka, akkor nem kell jegyet vennem? Ezt a főnököm is látja? Azt bele is leboltolom. Mint az Antinak ugye a bal zsebe nagyon mély, a Akit én letóniztam, bocsáss meg, Anti, ne haragudj. Szoktunk tónizni egyébként. Én a másik zsebedbe fogok pénzt A Bolyókának meg a jobb zsebe nagyon mély. Úgyhogy jó, tehát akkor én egyszer utazhatok a Mendesű sávvonalon ingyen, ha felismerlek? Persze. Köszönöm. Bor Péter. Mondhatnám, hogy heuréka, végre megvan egy ember, aki biztosan beletalál azonnal a dalba, jó helyen kezdi el, kellemes, szép hangon elénekli, egyetlen hamis hang sem volt benne, végig együtt voltál a zenekarral, teljesen profi volt a produkciód, nagyon kellemes hangod van. Én egy picit bátorítanálak arra, hogy az az érzésem, hogy a magas hangok tekintetében nincs meg eléggé az önbizalmad, de megvan neked az a végén az a magas hang, és amikor te lementél egy oktávot a Kóshoz képest, az, hogy csak rád, tudod, ezt ki kellett volna ott énekelni nyugodtan fönn, megvan az neked, legközebb énekelt ki szerintem azt is, és nem menj le egy oktával, mert ez olyan, mint amikor egy magasugró nekifut a lécnek és átbújik alatta. De higgy magadban, és szépen támaszd meg azt a hangot, és bátran énekelt ki, és megvan, és nagyon profi produkciód van, és még hogyha azt is kiénekeled, akkor még profibb lesz. De így is gratulálok, így is ideig te voltál messze a legjobb. Köszönöm szépen. Hát köszönjük szépen a zsűrinek, hogy az évben emelte Bolyókát. Bogdán Jócsepet hallhattuk, láthattuk. Nagyon szépen köszönjük, és úgy néz ki,
hogy ezzel a mai napra az urak, ha lehet úgy mondani, de ez csak teljesen átvitt értelemben